Hölgyeim és uraim! Hölgyeim és... Hé! Hé! Elnézést, a mikrofon nem működik. Hölgyeim és uraim! Ma este bemutatjuk a Kafka motorját, korunk legnagyobb regényét. Természetesen az önkönyvei után, Mr. Rushdie, amelyek szintén nagyon jók. És Lord Archer, az önkönyvei se rosszak. Na jó, egy szó mint száz, köszönjük, hogy eljöttek. Amit ma önöknek itt bemutatunk, az korunk 30 legjobb regényéből az egyik. Legalább. És aki a könyvet bemutatja, igaziból, az, akit úgy hívnak, Cici pervers. Mr. Cici pervers. Mr. Cici pervers. Fitzherbert. Mivel ez a neve. Mr. Fitzherbert. Köszönöm. Köszönöm, Brenda. Ezt bekapcsoljuk.